Tegnap előtt volt egy bejárás, ahol a hatóság, a BKK, a beruházó kerületi önkormányzat szakemberei megállapították, hogy úgy eljutott abba az állapotba, hogy a busz járhat rajta, igen? De még számos munka zajlik, még véglegesíteni kell a fugákat, én nem tudom milyen vízelőjavítások zajlanak. Nem mi vagyunk a beruházók, én nem tudom ennek a műszaki részleteit elmondani, de az látszott, hogy még ugye a munkákat végezni kell, de a busz beindulhat. Teljesen természetes dolog, ha belegondol, minden útfelújításnál úgy van, hogy még zajlanak a munkák, de még azért jár a forgalom, hol az egyik oldalán az útnak, hol a másiknak, még nincs kész, még nincs végleges forgalomfejezési engedély. De itt valami történik ezzel az utcával kapcsolatban másként ítélt. A hatóság azt mondja, hogy nincs ideglenes engedélye, nem mehetnek a buszok, és lezárták. Nem, ez nem történt meg. Az történt, hogy mi ezek után a bejárás után bejelentettük, hogy szeptember 30-i tapasztalatok alapján október 1-től a 86-os busz jár a szakaszon, de más forgalom nem hajthat be. Ez így is történt, első reggel óta jár a 86-os busz, és ez a korlátozás életbe lépett. Ehhez nem kell forgalomba helyezési engedély, nincs is, de nem is kell, hiszen ez egy ideiglenes forgalom. Jó, akkor a félreértést tisztázzuk, jó? Olyan szerencsém van, hogy ott jártam. Tehát reggel, amikor ott voltam, úgy tűnt az szakasz szabad, láttam, hogy a busz be is hajt, minden rendben van. Körülbelül 11-12-kor jöttem visszafelé a Karfedem térre érve, láttam a behajtani tilos táblát, láttam a piros határoló táblát és az őrséget, vagy rendőröket, felügyelők őrizték, tehát látszott, volt, hogy reggel még ott valami, oda lezárták. Így van, ugye eredetileg kaptunk, és ez is volt a döntés, hogy hajthatta már. És lett táblázva. Ehhez képest megindultak? Ehhez képest egy csomóan behajtottak, nem vették figyelembe a közúti jelzéseket. Ezek után arról született döntés a reggeli csúcs tapasztalataiban. Az első napokban még megszoktak az emberek, hogy fizikai zárást is alkalmaz a kivitelező, de ez nem azt jelenti, hogy másokor az emberek, tehát ugyanazok hajtottak a délután, mint akik reggel, csak a közúti jelzőtábla mellé egy fokozottabb korláttal, ezt végrehajtottak, azokat a korlátozást is bevezettük, de soha nem volt arról szó, hogy tegnaptól, vagy mától behajtszódva a teljes közúti forgalom. Ha majd egyszer behajtva, akkor is a teljes átművés forgalom ide soha nem fog tudni visszajönni a városra, hiszen ez nem is volt cél. És a 86-os busz pedig zavartalanul jár, attól a naptól, amikor megígértük október 1-től, és elférnek egymásra. Végülis azt kell, hogy mondjam, hogy tényleg viharabbiliben. A dolognak a magyarázata, hogy ekkor a média figyelmet kap, az maga a Várkert bazár, amivel kapcsolatban már a második avatás után kicsit viccesé vált ez a történet. Várja a közönség, szeretném mindenkit megnyugtatni, hogy mi is ezért drukkolunk, hogy végre teljességében pompázzani legyen és használható, hogy egyre járható legyen, nem csak turistáknak, hanem nekünk is egész világoldal, és benne ez az új. Tehát gyakorlatilag fél évet is sétálni. Az Áncsik utca és forgalomcsillapított utca, ugye több ilyen létesített a városban, ha megnézzük az 5. területen a Károly utca, Petőfi Sándor utca, és hogy ide van 10 km a ráta és az út, azért a bizonyos körülmények akár a út, a bizonyos busz a belvárosban, akár a szélforgalomban a közökeli autók átfordhatnak, a lakók behajthatnak, esetleg szeretnék cipelniük valamit, meg kell állniuk a házuk előtt, tehát a forgalomban be lehet hajtani. Egyébként az út kialakítás olyan, hogy alapvetően a gyalogosoknak, kerékpárosoknak, ezt a turisztikai területet megközelítő turistáknak kedvez. Így alakult át, így épült át a Áncsik utca. És azt gondolom, hogy ez a típusú megközelítés, amit bármelyik európai város történelmi központjában alkalmaznak manapság. Köszönöm szépen, hogy elmondtam. Minden jót viszont. Metrókosatűz után rendelt meg a BKK. A jelentésben nem engedték el az információszabadság törvény alapján kérheti azt, de így is csak szigorú felügyelet mellett tekinthettek bele. A dokumentumban szó van nagymértékű futásokról, sínszervezetettségről, vízszivárgásról, rossz műszaki állapotban lévő mozgólépcsőkről,
régen korszerűtlenné vált biztosító berendezésekről és bizonytalan működésű elektromos rendszerről is. Jó utazást kívánok! Az átlátszó írta meg, hogy 2 éve még úgy tűnt, minden rendben van, és elindultak a svájci hozzájárulás nevű fejlesztési alapból finanszírozott projektek Magyarországon. Egy svájci újságíró küldött, hogy eljött Magyarországra, hogy az indulásra fordítson, és a startup volt meg egy föld. A környéke több mint 1 milliárd forintot kapott munkahelyteremtési és településfejlesztési projektekre. A Rómabányai Régészeti Lelőhely és a Kazsó-Barcikai Inkubátorház még épül. A Sajókozai kastély felújításának említésére a helyi polgármester hosszas telefonálgatásba kezdett, majd a drága ajánlatokra hivatkozva próbált meg mentegetőzni az újságíró előtt. 25 millió forint helyett mindössze 20 millió forintért vehetett meg egy lakást Szentgyörgyvölgyi Péter, a belváros fideszes polgármester jelöltje. A 444.hu birtoklába került szerződés alapján a vételárat a polgármester jelölt 25 éves futamidejű, kamatmentes részletfizetéssel törleszti. Az 5. kerületi önkormányzat arról tájékoztatott, hogy jelenleg több mint 400 olyan szerződés van hatályban, amely szerint kamatmentes részleteket fizetnek. A lap csupán arra próbálta meg felhívni a figyelmet, hogy a belvárosban ennyi pénzért maximum egy 30 négyzetméteres albérlethez lehetne hozzájutni. Szentgyörgyvölgyi Péter pedig egy 110 négyzetméteres felújított lakást törleszt. Most már a brit pénzügyi felügyelet vizsgálódik amiatt, hogy 100 milliárd forintnak megfelelő féléves profitot mutattak ki a Tesco könyvvizsgálói. A brit média kétféleképpen magyarázza az esetet. Az egyik magyarázat, hogy valaki így akarta lejáratni a Tescót, a másik, hogy a valósnál nagyobb eredmény feljebb nyomja a részvényárfolyamokat. Minden esetre a furcsa pénzügyi manőverek miatt megrendült a befektetők bizalma a cégben, és megkésve vált, de könyvvizsgálót váltott a Tesco. Felmentette a bíróság a Magyar Mágus Szövetség főmágusát a csalás vádja alól. A főmágust egy ügyfele jelentette fel, utólag 2 millió forintot csalt ki átvezetelért és egy örökösödési ügy befolyásolásáért. Az Index tudósítása szerint az ügyész parazita jellegűnek nevezte a főmágus tevékenykedését. A bíró pedig a kerületlenül is, kívül állást foglalt az ügyben a Magyar Igazságszolgáltatás nevében, mondván mindenki abban hisz, amiben akar. És végül továbbra is 4000 független embert keres az átlátszó, olyanokat, akik fontosnak tartják a kezdeményezésünk támogatását. További érdekességek a Motymondó napi e-mail hírlevelében, amelyre az átlátszó internetes oldalán lehet feliratkozni. Reggeli gyors. Rádió reggeli. Műsor. Több műsorról rendelkezik 8 óra autótáró. Megkezdjük már nincs itt nevében, és köszöntőket a műsorvezető Kózsa Péter, és akkor és van kedvük a Facebook oldalon, illetve a rádió oldalán a fórum rovatban, mélyek meg véleményüket a mai nyugdíjrendszerrel kapcsolatban. Ennek 2 apropója van. Az egy, hogy a mai Magyar Nemzetben közlik minden olyan nyomozást. Többnyire bűncselekmény hiányában befejezett a hatósággal, nyomozó hatósággal, egy nyomozásokat a kormány feljelentése nyomán az egykori nyugdíjpénztárakat indítottak. Nem igazodott be az a vád, hogy ezek a pénztárak rosszul gazdálkodtak a magánnyugdíjakkal, nyilatkozva vették is el az állam. Ez az egyik, a másik, hogy a nyugdíjasok már még sok érdekes dolgot mondott, többik között azt mondta, hogy törvényben kellene szabályozni azt, hogy a jövőben a gyerekeknek kell gondoskodni az idős szülőkről. Az nagyon semmikom zavart ennek, hogy a jelenlegi gyakorlat, és ezt felmérések igazolják Magyarországon, a fordítottját mutatja. Nevezetesen számos olyan idős szülő van, aki támogatja a gyerekét, a családját, mert vagy munkanélküliek, vagy minimálbérért dolgoznak, és még lehet, hogy önálló lakásuk sincs. Ez egy nagyon jellemző a magyarországi szociális helyzetre. Ehhez képest azt várni, hogy a gyerekek kötelességszerűen törvény által kimondva
gondoskodjanak a szegény szülőkről. Tehát egész irreálisnak tűnik. Mi a véleményük erről? Írják, még 8 óra 10-kor fogunk ezzel a témakörrel foglalkozni. Miért nem a járdán mész, hülye? 8 óra van.